Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Egy héttel ezelőtt nagy lóerővel rendelkező csapásmérőket hoztunk el nektek, most pedig versenyautók következnek. Nagyon sokáig harcoltunk ugye a Mitsubishi kontra Subaru harcokon. Én nagyon szerettem például azt a harcot, hogy R2, R3 vajon melyik a gyorsabb, most meg fogjuk ezt a kettőt összehasonlítani. Nem igazi R3-as az, amit hoztunk, de szerintem majdnem mondhatjuk azt, hogy R3-as. Kondella Péter barátunk, aki egyébként pár hónappal ezelőtt ideadta az utcai Type-R-jét, most elhozta a versenyautóját, ebből legalább már van sper, tehát nem leszünk akkor a hátrányban vele, és van 6 szeki váltó is. Mi az igazi különbség az R3-as és az itt látható Type-R között? Igazán motorban van különbség a kettő autó között. Ez szerintem picivel gyengébb, ez csak 263 lóerő. Csak. Igen, ilyen lesajnálóan. Igen. Hol mész vele, mennyire szereted, mióta versenyzel vele? ORB-ben megyünk vele. Tavaly évelején került hozzánk az autó. Tavaly egy ilyen 2-3 futamot sikerült vele mennünk. Idén az egész bajnokságot tervezzük Veszprém kivételével. Mennyire szereted az autót, hiszen azért a Honda nagyon jó kocsi, nekem közel a szívemhez, de nagyon nehéz vele jól menni. Hát hozzám is nagyon közel áll a Honda, mint típus, illetve ez a versenyautó is. Előtte 2 évet mentem egy Evo 9-essel. Hát ahhoz képest ég és föld. Amit ez egy versenyautó, az meg egy taxi. Ez egy versenyautó, így van. Tehát az üvölt, ez... Jó, így hívtuk régen. Azt gondolom, máshogy nem is lehetett volna megfogalmazni, így van, imádom. Tehát az első méterektől kezdve annyira egyértelmű, hogy kell vele menni, nekem legalábbis, hogy abszolút közel áll hozzám. Versenyautóktól... Bocsánat, hogy kérdezted, hogy mennyire szereti. Mondta, hogy nem viszi Veszprémbe, tehát szereti. Ja, tényleg igaz, meg is válaszolt. Igen. Versenyzőktől szeretem megkérdezni, mielőtt a fiúkhoz fordulok, hogy ilyenkor nem remeg a bokád egy kicsit, vagy a hangod, ugye a hangszálaid nem remegnek, hogy odaadod a versenyautódat ilyen viszonylag idegen srácoknak. Általánosabban remegne, de azért a srácok nem először ülnek a versenyautóban. Én azt gondolom, hogy hát a csekket már kitöltötték az elején, úgyhogy nagyon nagy baj nem lehet. Számok már megvannak, le vannak egyeztetve. Így van. Ugye most először fogom kívülről hallani az autót, úgyhogy... Hagytad már másnak vezetni élesben? Ez a jó válasz, köszönjük szépen. A kérdés mióta nálam van, azóta logikus. Csabi, mit várunk tőle? A sper miatt, meg hát ugye az versenyautó mindenféleképpen sokkal jobb élmény, mint amilyen az utcai volt nyilván. És elméletileg ugye az Ádám, ami R2 volt, annál gyorsabban kéne, hogy menjünk vele. Az a target időnk, igen, körülbelül. Nem tudom, súlyba a kettő, az hogy viszonyul 50 egymáshoz? 50 kg különbség van minimál súlyba egymáshoz. Az nem annyira sok. Nem. Úgyhogy valahogy ahhoz kéne belőnünk. János, te ezt a versenyautómat vezetted, ugye a Hondát? Nem, ezt nem? Nem. Sokat ültem benne melletted, de nem még navigáltam is melletted. Ez az, jött 50 bukkanban, jobb 12 ki. Megint elmentem. 150 nagyfék, és a kapu mögött ból 66, emel át jobb 65 ki. Ezt is elnéztem. Csak 2 helyen haltunk volna. Azért jó, hogy fejből mentél. De jó volt. Navigáltam, ez egy erős túlzás. Jó, hát kezembe nyomtak egy papírt, és bizonyos sorokat felolvastam, bizonyosokat Sózsák ugyanannyi hasznot hajtott volna abba a körben. De mindig elmondom, hogy ugye mennyivel mentünk gyorsabban, mint Gyurival, mert én a második körre ültem be. Tehát azért, hogy mellette ültem, olyan nyomás volt rajta, hogy mindennen áttolta. Azt hiszem 20-szal mentünk gyorsabban. Úgyhogy nagyon jó, hogy navigálok, igaz, nem kell hozzá mondanom semmit, akkor is mész gyorsan. Na de most az autóról. Milyen volt és ettől mit vársz? Nekem ugye most pont mikor leültünk, ilyen furcsa érzéseim voltak, mert tényleg 2 évet végig nyomtam melletted így, meg ez a hang, ugyanezek a durragások, tehát hogy visszajött teljesen az az élmény. Én nagyon szerettem, hogy ez ment, szerintem látványra is tök jól megy, jól mozog, úgyhogy nagyon sokat várok tőle. Az Ádám erre 2 minimum, de remélem azért még azt még jobban megverjük. Akkor nézzük meg, ki kezd. Bár be van melegítve az autó, de azért melegíthettek nyilván egy kört. Kérdezzük meg először, hogy kell beindítani. Indítást meg mindent tanuljatok. Viszonylag egyszerű a sztori. A piros gomb mellett balra, ami van kapcsol, azt felkapcsolod, és amikor elkezd villogni fönt a piros lámpa, akkor kinyomott kuplunggal nyomod és egy kicsi gázt adsz. A fordulatszámlámpa sor megy a LED? Megy, igen.
Igen. Amikor összeérnek a lámpák, ilyen kicsit lilás fény lesz, akkor kell elhúzni. Igen. Jó. Tavaly kicseréltük a bizonyos alkatrészeket a motorba 1000 km után. Kivittük Csehországba programoztatni, és mondtuk, hogy durogjon, legyen valami hangja. Brazil? Aha. Kihívott, mondta, hogy hallgassam meg, mint akik mellbe rúgtak. Mondtam neki, Jó lesz. Barany után visszavittük, hogy kicsit vegyen már vissza, mert ez nagyon durva. Igen. Ez lett a picit Majd visszavett? picit visszavett, de most jobban szól, mint az előtt. Ez lett a picit visszavett, hát ennyi. Na, tehát ott tartunk, hogy a target time az 46.969 vagy a 46.702. Vadásznak a környéke, hallod? Szerintem Kakucsról kihívnak majd ide valami. Nemzeti megbízottak. Ez volt az első, amit mondtak, hogy szerezzek meg rá. Mikor azt szoktuk mondani, csöndben vagyunk, hogy az erő durrog. Igen. Akkor ez mi? Az atomtámadás. 47.597, ez az M4 Cabrio mögött van, és az R2-től, az Adamtól fél másodperc a 969-re. Úgyhogy még azért kell ezt hallom. Nem lassított mondjuk. Meg hát melegítik ilyenkor még a másiknak, úgyhogy gyorsan öltözködjél és javíts rajta. Rajta van a ruhám, tudod, hogy a bukós is Ja, hát ez már csak ilyen. Benn is ekkorákat szól? Aha, úristen! Fél másodperccel lassabb, mint az Adam R2, de gyakorlatilag az abszolút 11. idő M3 M4. Hát szerintem az simán, tehát azért is a levezető körbe mentem egy komoly, vagy a normálisabb Továbbra is tempóba, akkor hogy még melegedjen. Úgyhogy meg még a fokozatokat kicsit kellett kísérletezni, mert 6000 alatt nem megy. 6001-től indul el, Igen. 8003 környékén tilt. Aha, azt tiltást nem próbáltam, de 3-asba próbáltam először ott hátul, meg 2-esben rövidnek éreztem, de muszáj 2-t, aztán... Amikor tilt, nem is tudod elváltani. Egyszer átforgattam, amikor már tiltott, akkor ráhúztam és csak üresbe durrog, úgyhogy ott vissza is kell venni egy... János ugrában feszül a rendezvényre, úgy érzem? Nem most, szerintem ezzel simán tudjuk. Jó. Hát jó is lenne, hogyha megvédenénk az R3 becsületét. Mert hát... Na. Egyébként nagyon jó volt vezetni. Nagyon jó Meg kocsi. kell, hogy mondjam. Én nagyon szerettem. Iszonyat kezes. Igen. Nem annyira... Nem mozgott annyira a hátulja, mint a... Lajosék befogott füllel? De iszonyat jó mozog. Aha, igen, ő nem is húz felett. Próbáltam a 3-as, de nem jó. kapcsolgat. Nem. Nagyon jól mentette át a sebességet a sikánon. Jó lesz a kör. Érezhető volt, ahogy melegszik a gumi, drasztikusan jobban át lehet menni. Azért 2 kukkancs volt a végére. Na,
Akkor konkrétan megverte az Adam R2-t 2,5-del, és az RX, a Super 1006-os RX mögött van 8000-del. Igen, na, akkor az úgy jó. Hát akkor Drakulálunk, azt kell mondani. Ez már itt tetszik. Így ma azért kicsit kihúzod magad, nem? Hát, és ő se lassított, pedig már nincs hova melegíteni, csak szólok halkan. Hát Jánosom, azért ez megint csak megvolt. Mondhatnám azt, amit a múlt héten, de nem mondtam, ezt ki kell sípolni úgyis. 46.710, az 8000-del lassabb, mint a Super 1006-os Swift, viszont 2,5-del már gyorsabb, mint az R2-es Adam. És hát látványosan nagyon szépen mentél, a sikánt azt nagyon-nagyon át tudtad menteni, azt láttam. Igen, az... Milyen volt belülről? Ez is ugye megint egy picit lágyabb volt, amit vártam, meg érdekes módon nagyon könnyű benne a kormány. Szerintem nagyon erős a kormányszervó. Ez furcsa volt, főleg itt a legelején, hogy így elindulsz, és akkor nagyon könnyen megy a kormányzás. De mivel Csabi megmelegítette, nekem volt legalább elő a tapadásom, és akkor utána pedig ilyen tényleg mint egy játék, tehát nagyon-nagyon jó. És ugye ha beereszted, főleg amit régen te csináltál, akkor nagyon picit megy a hátulja, utána sperrel meg kihúzza, úgyhogy nagyon-nagyon nagy élmény. Ha vissza tudtok emlékezni az Adam R2-re, és most itt R2-R3 különbséget akarok kérdezni, nyilván azelőtt, mielőtt kipróbálnátok a Peugeot, hogy melyik a jobb, melyik tetszik jobban, melyik kategória? Az áram nagyon-nagyon lágy volt legalábbis nekem, meg ugye motorerőben is, meg hát ez a durogás, meg minden, tehát azért ez egy másik műsor. Lehet, hogy tempóban most itt nincs köridőben akkora különbség, de feelingre ez sokkal jobb. Csabi? Én ugyanezt mondtam már az imént, hogy nekem az is tetszett, hogy hosszabb tengelytáv, sokkal jobban lehet vele fordulni. Mármint nem az, hogy olyan idegbeteg, hanem pont itt még a sikánban is sokkal stabilabb az autó. Nekem jobban tetszett ezt vezetni, és egyébként ami az érdekesség, hogy hiába néz ki úgy, mint egy utcai, most idézőjelbe, semmi köze hozzá. Hát tényleg, amit itt az elején is beszéltünk, hogy azt csinálja, amit gondolsz. Tehát, igen. Hogy ez tényleg csak a kormány könnyebb, mint amit én úgy vártam tőle, de minden másra ugyanúgy reagál, mint ahogy szeretnénk. Akkor most mi egy pillanat alatt kicseréljük ezt az embert egy másik emberre, és folytatjuk a műsort. A Honda esetében nagyon látszik, hogy Jánosunk jobban és agresszívebben használja a kocsit. A rajt eléggé érdekes, de egyáltalán nem gyors, hiszen mindössze 2,965 ezred másodperc alatt éri el a Honda a 60-as tempót. Az első kanyarokban János nem vált fel harmadik fokozatba, és ez óriási előnyt jelent neki. Az egyenes végén Jani 121,78 km/h-val megy, ami szintén nem tűnik igazán acélos eredménynek. A sikánon Jani átreppen, és hiába megy Csabi a két utolsó kanyarban sokkal jobban, ez már nem sokat segít. Nos, tehát itt van velünk egy másik magyar sztár, egyel vékonyabb és sokkal fiatalabb kiadásban, Klaus Kristóf, aki az egyik legkomolyabb tehetsége a magyar rallisportnak, hiszen a nemzetközi mezőnyben is óriási sikereket ér el. Ellenem is versenyzett a Rally EB-n, ő azóta is ott tud versenyezni, meg az osztrák bajnokságban, meg junior bajnok, meg magyar bajnok, meg megnyert már mindent. Ahhoz képest, hogy milyen kicsi, vidám és fiatal, ahhoz képest, hogy megnyert mindent. Kristóf hozott nekünk egy olyan Peugeot R2-es 208-ast, ami igazándiból az Adamnak a legnagyobb ellenfele. Azt mondják a nemzetközi mezőnyben, hogy az Adam egy picit jobb, én ezt nem hiszem el. Halljuk egy olyan embertől, aki vezeti ezt az autót, hogy vajon jobb az Adam, vagy jobb a Peugeot? Én azt gondolom, úgy mondhatom azt, hogy mind a két autót próbáltam, hogy megvannak azok a pályák, illetve körülmények, ahova az egyik autó alkalmasabb, vagy ahova a másik. Ennek az autónak hosszabb a tengelytáva, ezért a tempósabb szakaszokon szerintem használhatóbb, míg az Adamnak az lehet az előnye, hogy a kicsi gyors, lassú kanyarokban fürgébb. Miért döntöttél amellett, hogy mégis ezt a márkát választod? Több gyors pályát ítélsz azokon a helyeken, ahol versenyzel? Igen, én jobban szeretek gyorsan menni. Főleg itt Kelet-Európában azt szokták mondani, hogy a magyar és a kelet-európai rally versenyzők azok berepülő pilóták, és nem rally versenyzők. Ugye nálunk elfejtettek kanyart oda rakni, legfeljebb kihordás van, ez a, vagy pofára esel, vagy egyenesen mész, ez a két verzió van.
Tőled is megkérdezem, Kristóf, hogy ilyenkor nem remeg egy kicsit a boka, hogy odaadod idegeneknek az autót? Nem. Nem. De van egy másik autód is, tudod, szoktad bérbe adni, tehát láttál már hülyéket, nincs gond. Nincs. Akkor mi is megfelelően. Meg vagy kivoldva. Azért a mosolyon inkább azt látszik, hogy Ilyen erőltetett, nem? egy hetes ilyen pszichiátriai kezelés végén tanulta ezt meg. Nem. Mit várunk tőle, János? Hát ugye most láttunk R3-as időt, láttunk Ádám R2-es időt, mi nekünk általában hosszabb tengelytávban az jobban bejön, úgyhogy hát akkor az Ádámot valahogy meg kéne verni. Teherautóval kéne menni. Igen. Egy jó erőssel, nem? Hát azért ki nem mondjátok, mert arra nem vagyok kíváncsi. Lexus LS-nél nem jött be a hosszabb tengelytáv. Igen, vannak határok. Van. De Ádám R2-t azért kb. Meg kéne közelíteni, vagy megverni. Jó, akkor nézzük meg, ki kezd. Nyilván ezzel is melegíthettek egyet. Tudom, hogy te kezdesz állítani. Nem, Megyek én. Megy, de hogy is. De. Na. Lázas vagy, Nem, jó lesz ez, hidd el. Jó, te tudod. Kristóf megmutatja azt a semmit, amit meg kell tanulni. Ezt visszaadom, mert ez a másik startpilotája. Gondolom, egy gyújtást kell ráadni nagyjából. Ezt is visszaadom. Szépen lassan eszembe jut, hogy mi minden nem kell nekem. Ennyi. Tévéműsor. Mondjuk nincs túl bonyolítva. Pont ezt akartam mondani, hogy azt az egy gombot úgy föl kell kapcsolni, azt megmutatja. Nézd, ezt tényleg nekünk csinálták. Hát szerinted miért mondtam azt, hogy egy gombot kell fölkapcsolni? De az egésznek a közepén, tehát hülye biztos. Igen. És meglepő módon, amelyikre rá lesz írva, hogy start, azzal fog indulni. Jaj. Hát megyek a túloldalra, megnézem. Igazából annyi, hogy a powerral adod a gyújtást, illetve a startot egyszer kell megnyomni, és ő magától indítózik. Aha, ennyi. És el fog indulni. Jó esetben. Akkor itt meg A felfeles. váltó úgy működik, hogy a piros gombbal tudod kitenni üresbe, az előre van, és igazából az előre meneti fokozatok magad felé. Most egyet van, úgyhogy Igen. jó. Amíg János melegít, addig megkérdezném azt, hogy mentél az elmúlt szezonokban tényleg, gyakorlatilag majdnem azt mondhatjuk, hogy a világ minden táján, tehát tényleg együtt is bejártuk Európát, meg azért nagyon sok bajnokságba indultál. Mik a mostani tervek, mik a jövőbeni tervek, merre? Az idei terv az lenne, hogy az osztrák bajnokságban szeretnék megszerezni a 2 VD bajnoki címet, illetve az utolsó 4 junior Európa bajnoki futamon részt venni, illetve előkészíteni a jövő évre újra ezt az EB-t. Itt még van egy befejezetlen feladat, úgyhogy erre gyúrunk folyamatosan. Helyes. Az EB-ben még jövőre is bőven beférsz az U27-be, tehát a teljes juniorba, ugye? Igen, hát 22 éves vagyok, úgyhogy még egy 5 évem még van. egy jó darabig beférsz oda, igen. Erre próbáltam a műsoráig utalni, hogy még mindig olyan korod van, amit még felháborítod kimondani, főleg, hogy mennyi kilométer van már a lábadban ennyi év alatt. És maradsz a Peugeot-nál? Tehát marad ez a jó megszokott technika, igen. Na nézzük Jánosunkat. Azért ez is egészen jól elmozdult. Igen. Azt kell mondani, és pukkolgat ez is. Milyen nézni kívülről? Jó. Nem sűrűn látom így. Igen, ez minden versenyző így van vele. Azt kell mondanom, hogy nagyon tiszta kör volt. Igen. 46, 5, 59. Az nagyon szép. Az nagyon szép, az legjobb kétkerekes idő, mert hogy még nem hogy a Suzuki RX-6-ot is, Suzuki Swiftet is megveri, de a Cayman GT4-et is megveri. És ugye mentünk, és ez RS5-öt is megveri. Mert az 654 volt, ez Igen. meg 559. Igen. Az nagyon szép. Az nagyon. Az abszolút negyedik idő, konkrétan csak a 3 darab R5 van előtte.
A hosszú tengelytávú. Nem rossz az autó. Szerintem ránéztél a kezed izére, hogy már öltözni. Menjél nyugodtan, ismerlek. Azt a mindenség. 46-5-5-9. Kettes, rövid, hármas, hosszú. Kb. Igen. Jánosom. Az elmúlt hetekben ez elég jól megy, mert hogy mentél egy abszolút negyedik időt, csak a 3 R5 gyorsabb nála, 46-5-5-9, tehát az RS5-öt is megveri, a Cayman GT4-et is megveri, a Swift Super 1006-ot megveri 1,5 tizeddel, és 4 tizeddel veri meg az elemet. Hát most ha ügyes lesz szerintem, akkor ebből még lehet faragni. Nagyon tiszta kör volt, azt néztem. Tőled szokatlan tiszta kör. Hát ugye ezek az autók egyre jobban úgy működnek, ahogy én szeretem, hogy működjenek. A rajd jól sikerült, de sokat forgott alatta a kerék, tehát nagyon sokáig vártam, hogy újra adhassak még padlót, mert csak nem haladtam annyira. Utána tök jó bejött ott a hátsó rész, és utána itt voltak még kis ilyen csúszkálások, de egyik se volt annyira brutális. Nagyon tetszik, hogyha elejted a gázt, elkezd menni a háttér, és ha visszalépsz a gázra, ugye a Hondahoz túl erős, hogy még kifordítsa, ez meg pont annyira erős, hogy szépen kifordul az egyenes. Tehát a Honda ilyenkor még annyira erős, hogy elkapar és picit tolja az órát, ez nem. Tehát ezzel olyan szépen rá tudtam fordulni ezekre az évekre, hogy meg tényleg ez Ádámhoz képest nagyon látványos, hogy mennyire nem izegmozog. Hát a 23 centis tengelytáv különbség azért az azt gondolom, hogy jelent különbség. Az Ádám ilyen küzdelmesebb volt, ebben végig az a nyugodtság volt rajtam, hogy ez a kocsi oda megy, ahol én szeretném. De ugyanez volt érzésre a Honda is. Kristóf is azt mondta, hogy a gyorsabb pályákra jó, főleg a Peugeot, mert ugye még nyugodtabb. Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy ebből tud-e Hát meg az is, hogy ez az autóval pont a kettes a első siker, az pont leforog. Igen, majdnem nem kell még egyet bele, igen, nem kell beleváltani. Ott hátul például az 2 évet úgy kellett összekötnöm, hogy fel kellett húznom a 3-at. Annyira gyorsított kifeles perrel, hogy... Ott is nem kell túl nagyot fékezni, tehát ezeken úgy átrepked. Nagyon, és gyönyörűen is néz ki, nagyon komolyan megy át mindenen, felháborító, azt kell mondanom. Itt is így. Szerintem picit lassabb, mint a tiéd, de meglátjuk. És nem veszi el. Hogy venni el? Le kell hűteni. 46, 5, 98. 4 század. 4 század. Viszont akkor azt kell mondani, hogy kiautóztátok. Tehát, hogyha 400 különbséget hát azért tudtok most a menni. Kristófot Jó, nem szabad beültetni. Ilyenkor a nézők mindig azt kérdezik, miért nem megy vele a versenyző, csak. Miért nem, már kiderülne, hogy hát na. Nem megy. Ma nincs jó kedve, gyomra se jó, fárad, nézzenek rá, nem akar menni. Nagyon kemény. Mind a két kocsi olyan, hogy jöhettek vissza bármikor. Bármikor. Szeretettel látunk téged is. Másik gumival, nem? Igen. Hozzuk keményen, puhával, Igen. esővel, mindennel. Mindennel. Nagyon vicces. Viszonylag jót mentél, 400 különbséggel nyert a Jani ezen a versenyen, de a te köröd is csodálatosan tiszta volt és nagyon jó. Pár élményt mondjál te is, kérlek. A sikánál túlfékeztem, és akkor ott utána kicsit belefulladt. 3-asba mentem ott át. Mondtam, hogy nem kell nagyon. Akkor majd a telemetriánál megnézzük, mert akkor lehet, hogy addig Hát azt elő nehéz van. Az nehéz lesz, mert nem pont volt csődöt benne. mondat. Ja? De, Ezt jó kivágjuk. de egyébként nagyon jó vele menni természetesen, úgyhogy szuper volt. Nagyobb élmény, mint az Adam R2, vagy ugyanolyan, csak kicsit Nekem könnyebb jobban vezetni? tetszik, hogy hosszabb a tengelytávja. Szerintem ezzel jobb menni. Egy kilométer alapján abszolút sokkal jobb. Óriási különbséget tudsz mondani. Igen. Akkor amellett, hogy megköszönöm Kristófnak is, hogy odaadta nekünk az autóját, tőletek elbúcsúzunk, és csak azt kérem, hogy kövessetek bennünket a Facebookon és a YouTube-on is, és legyetek velünk itt jövő héten is, hiszen akkor is remek autókkal készülünk, addig pedig sziasztok! Tetszik, hogy hetente felcsavarjuk az aszfaltot? Ha igen, légy a csapatunk tagja, és iratkozz fel a csatornára. Még egy mozdulat, és sosem maradsz le egyetlen új köridőről sem. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert.
Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője.